Sziasztok! Most egy rövid kis videót szeretnék készíteni az aggályos jövőnkkel kapcsolatban, ami mindenkit érint, engem is, téged is, fiatalt, öreget, mindenkit ezen a földön. Röviden pár mondattal szeretném felvázolni, hogy néz ki ez a jövő és hogy mit tehetünk ellene. Ugye új világrend, Great Reset, New Age, Agenda 2030, ezekről mindenki hallott már szerintem. Ezek, hát magyarul fenntartható birodalom, egyszerűen, ezek mind egy globális tervet írnak körül. Ugye nézőpont kérdése, hogy ki lát ebben jót, ki lát rosszat. Ez is a manipuláció egyik része, hogy van, aki ebben jót lát. De azt ki kell hangsúlyozni, hogy az emberi gondolkodás változatlan, ugyanolyan kegyetlen, mint a történelem során bármikor. Csak most annyi változás van, hogy tanultak a múlt hibáiból, és most a terveiket angyalbőrbe jótékony célokkal próbálják véghez vinni. Ugye itt segítségükre lesz a technológiai fejlődés, most ott el arra a szintre, hogy tud ebben a dologban segíteni. Most a technika segítségével az elmúlt évtizedekben olyannyira kielemezték a társadalmi rétegek viselkedését, egyénre levetítve, hogy ezt felhasználva most már személyre szabottan lehet manipulálni egy embert, úgyhogy ezt észre sem veszi, szó szerint nem veszi észre. Ezt hívják ugye csendes háborúnak, ezt már gyerekkorunkban is lehetett hallani, hogy a harmadik világháború nem fegyveres lesz. A pszichológiai hadviselés. Itt a legrosszabb az egészben az, hogy a kritikus gondolkodást olyannyira kinevelték az emberekből, hogy már nagyon kevesen rendelkezünk ezzel a tulajdonsággal. Ezáltal ezekkel a jótékony célokkal, mint például a klímaváltozás, erről egyébként csináltam egy videót régebben itt a YouTube-on, csak sajnos ezt korlátozták, ennek a megtekintését. Ugye az időjárás manipuláció, valamint a politikai manipuláció. A klímaváltozással kapcsolatban nem arra gondolok, hogy nem kell foglalkozni a környezetszennyezéssel, nagyon is kell foglalkozni, csak ugye ez, amit a hatalom diktál, klímaváltozás gyanánt programok és tervek, ezek nem arról szólnak. Ugye ez a hatalom részéről megengedett, mármint a magánrepülők és a luxus, csak ugye a mi részünkről nem, tehát ez nem a föld védelméről szól, ezt csak így zárójelbe teszem. Ugye a másik ilyen a járványügy, ez a kettő legerősebb hatalmi fegyver. Ugye a járványügy azért is rosszabb a klímaváltozásnál, mert van egy dolog, ami minden törvényt felülír, ez pedig nem más, mint a közegészségügy. Ugye lásd az elmúlt éveket Kov diktatúrában, hogy hogyan vették el az emberektől az alapvető jogaikat, hogyan korlátozták szabadságukban, mindez technikai fejlődés segítségével, digitális kontrollral, stb. A történelem ismétli önmagát, ezek régen is bevált hatalmi fegyverek voltak. Az egyik ilyen bevált stratégia a társadalom megosztása, politikai pártok segítségével, másik a félelemkeltés, és akkor itt van ugye az elszegényítés, hogy esélye ne legyen az embereknek mással foglalkozni, mint a mindennapi életükkel. Ez is akármilyen hihetetlen ezt tervezett. Az igazi cél az, hogy ne feltétlenül kényszerítéssel, hanem látszólag saját akarattal építsünk ki ezt a szép új világot. Itt jönnek szóba a hatalom által hasznos idiótának nevezett emberek, akik úgy propagálnak egy látszólag jó érdekeket szolgáló intézkedést, hogy nem ismerik a mögöttes valós célokat, vagy nem akarják megismerni. És ugye van a másik réteg, aki pénzért teszi mindezt, például a politikusok. Itt a YouTube-on is rengeteg ilyen youtuber van, aki bevételszerzés gyanánt készít ezekről videókat. Ezután jön szóba a technológia, hiszen ennek a segítségével lehet kiépíteni egy olyan infrastruktúrát, mint például a humán kreditrendszer, amivel totális kontroll alá lehet vonni a lakosságot, majd egy fenntartható módon lehet építeni erre egy diktatúrát, lásd
Korea vagy Kína helyzetét, ahol már azért is büntetnek, ha rossz véleménnyel vagy az aktuális rendszerről. Ugye erről is rengeteg videó van a YouTube-on, akit érdekel, utána tud nézni. Ugye most nálunk ez van kiépülőben. Szóval az Agenda 2030 jótékony céljait úgy próbálják végbevinni, hogy megfosztják az embereket olyan dolgoktól, mint például az alapvető jogok, a magánélet, a magántulajdon, vagy éppen a család, mint összetartó erő, ezáltal megteremtve az egyenlőséget, mert ugye ez is az Agenda 2030 célja a társadalmi egyenlőség, csak ugye nem vázolják fel részletesen, hogy kívánják ezt véghez vinni. Kiszállni ebből a rendszerből, ebből a digitális infrastruktúrából nem lehet, mivel ugye minden össze lesz kötve mindennel. Szóval a fenntartható birodalom úgy jön létre, nem lesz semmit, és ugye itt jön szóba ez a kis mondat, hogy nem lesz semmit, de boldog leszel, ahogy azt a Világgazdasági Fórum elnöke gyakran hangoztatja, ugye Klaus Schwab, aki nem ismerné. Boldogság kulcsa pedig nem másban lesz, mint a digitális világban, mint például a metaverzum, ahol nem csak építhetsz, vagy éppen utazhatsz virtuálisan, hanem interakcióba is kerülhetsz ismerőseiddel, vagy épp idegenekkel, tehát ezzel megteremtenek egy Matrix világot. Ugye majd azt fogják neked mondani, hogy ez egy környezettudatos dolog, ezzel véded a bolygót, ott élheted a virtuális kis életed. Na most az, hogy melyik számodra szimpatikus, melyik jövőkép, hát az csak rajtad áll, lehet ez is, az is. És akkor még egy gondolat a fenntarthatóságról. A történelmünk egy mondatba sűrítve a birodalmak keletkezése és azok bukása. Hát röviden ennyi az egész emberiség történelme, ami sok esetben azért bukott el, mert emberek alkották, az embereket pedig le lehetett fizetni, ki lehetett iktatni, ezáltal szép lassan, még ha évek alatt is, de egy birodalom össze tudott dőlni. Most viszont ugye a technológia elért egy olyan fejlettségi szintet, hogy a digitalizáció segítségével ezt fel lehet építeni fenntartható módon. Úgyhogy ez ne dőljön be. Ezzel ugye erősítve, koncentrálva hatalmi struktúrát. Itt jön képbe a digitális asszisztens, ahogy sokan hívják mesterséges intelligencia, ez számomra egyébként érthetetlen, mert egy öntudattal és saját akarattal nem rendelkező gépet, ami algoritmusok által hajt végre parancsokat. Nem értem, hogy lehet intelligenciának nevezni, de hát nyilván ez is okkal van. De nem is ez a fontos ezzel kapcsolatban, hanem a feladata, ugyanis ha kiépül a digitális infrastruktúra, akkor már emberek felett fog döntéseket hozni, azaz nem is emberek felett, ugyanis aki vállalja ezt a digitális állampolgárságnak nevezett dolgot, az csak egy számsor, egy QR kód lesz a rendszerben, így már személytelenül, érzelmek nélkül lehet döntést hozni. Ugye a mesterséges intelligenciának sincsenek érzelmei, szóval ezzel már lehet gyakorolni a diktatúrát, ugye ezáltal kizárva az empátiát és az alapvető emberi jogokat. Szóval gondolj bele most, az önzetlenül segítő asszisztens, vagy AI, hogy hívod, miért ingyenes? Ezt gondold végig. Az ingyenes dolgok mindig valamilyen mögöttes célokkal rendelkeznek. Ez amióta a világ azóta így volt. Egyébként ez is egy bevált stratégia, hatalmi stratégia, hogy adj egyet, és vegyél el kettőt. Tehát így megtévesztés gyanánt. Szóval ezek röviden a jövővel kapcsolatos aggályok, amivel kellene mindenkinek foglalkoznia, és nem csak a figyelemeltereléssel, mint például a háború vagy a gazdasági válság. Ezek nagy mértékben elvonják a figyelmet a valóban fontos dolgokról. Hát az záró mondatként annyit, hogy a félelemmel lehet legjobban irányítani a népet. Ezt is már nagyon-nagyon rég használják. Úgyhogy gondolkozzál, cselekedjél úgy, ahogy szerinted szép lesz és jó lesz a jövőnk,
a fiatalok, a fiatal generáció jövőre is gondolni kell. Nem mindenki szeretne rabszolga lenni. Szeretnénk egy elfogadható és normális életet megalkotni. Hát röviden erről akartam nektek most készíteni egy rövid kis videót. Utószóként annyit, hogy szerencsés új évet mindenkinek. Legyünk tudatosak. Sziasztok!